Vegyek föl, Cián? Látszó termet, lentről, fölülről. Miért olyan extra, vagy miért? Ez a DVD extra lett. Íme a készületek. Ismét itt vagyunk az AMK-ba, csodálatos hely, és este nem tudom milyen buli lesz. Arra van egy büfé, és ez mind menekülő ajtó, ezt hozzáteszem. Ide kell sajnos mindjárt fölmennem. Ja, és közben várjuk a takarítókat, hogy elvigyék ezeket a székeket. Hogy folytatni tudjuk a melót.